Úgyhogy el is kezdjük akkor a ma esti találkozónkat, találkozó, digitális találkozónkat. Úgyhogy kezdjük egy imával. Énekelni majd Fagyi fog. Úgyhogy imádkozzunk, és akkor majd átadom a szót Fagyos Andrásnak, aki megoszt az igéből velünk először. Drága Istenünk, dicsérjük a te szent nevedet. Köszönjük a jóságodat, a kegyelmedet, a hűségedet. Köszönjük azt, hogy mindenkor közel vagy hozzánk. Köszönjük Istenünk, hogy megerősítesz minket minden időben. És köszönjük, drága Istenünk, hogy a te beszéded nem változik. És köszönjük, hogy erő van a te beszédedben és a te szellemedben, Isten, és az, hogy a te erőddel munkálkodsz mi bennünk. Köszönjük neked, drága Istenünk, köszönjük neked ezeket az időket, köszönjük a közösségünket, köszönjük azt a szeretetet, ami te benned van, ahogy te szeretsz minket, és ezt kiöntötted a mi szíveinkbe is, Uram, köszönjük neked, Jézus. Köszönjük, hogy hozzád mehetünk mindenkor, mai estén is, és minden más pillanatban, amikor egyedül vagyunk, vagy együtt vagyunk, felemelhetjük a szíveinket te hozzád, Istenem. Köszönjük neked, Jézus. Dicsérjük a te drága szemhelyedet. Királyunk. Köszönjük a kis gyülekezetünket, testvéreket. Legyél te felemelve közöttünk, te drága szent nevedben, Jézus. Amen. Amen. Akkor átadom a szót Andrásnak. Oké, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! Így az előbb imádkoztam, hogy Istenem, itt eléggé egyedül vagyok a szobában. Tudom, hogy ott vagytok egy páran, csak nehéz elképzelni benneteket. De a Bendegúszt legalább látom. És csak egy gondolatot szeretnék megosztani, ami igazából nagyon megáldott engem a mai napon, úgyhogy remélem, hogy így lesz ez veletek is. Ugye először lapozzunk Lukács 21-hez, és a 18. vers azt mondja, hogy de fejeteknek egy hajszála sem vésze el, és a békességes tűréssel nyeritek meg a lelketeket. És itt a szövegkörnyezet az, hogy Jézus az utolsó időkről, a nagy nyomorúságról beszél, és hogy nehéz idők lesznek, és hogy üldözve lesznek a zsidók, és aztán beszúr egy-két dolgot ide, hogy különben a fejeteknek a hajszála sem fog elvészni, és a ti békességes tűrésetek által nyeritek meg, vagy szerzitek meg, vagy birtokoljátok a lelketeket is. És igazából erről szeretnék beszélni, hogy ott van ez a békességes tűrés, ami által igazából van tekintélyem a lelkem felett, vagy ezen keresztül megszerezhetem a lelkemet. És egy másik vers, ahogy együtt lapozhatunk, az 1 Timóteus 6, és azt mondja, a 11. vers, azt mondja, hogy Pál azt mondja Timóteusnak, de te, Isten embere, kerüld ezeket, viszont törekedj az igazságra, az Istenfélelemre, a hitre, a szeretetre, a béketűrésre és a szelídségre. És itt felsorol egy pár dolgot, ugye, hogy miután mit keres, hogy mire törekedj, és én a béketűrésről szeretnék most beszélni mai napon, hogy keresd ezt a hosszú tűrést, a türelmet, és hogyha megtaláltad, akkor ez
azt fogja létrehozni, hogy birtokolod a lelkedet. Sokszor halljuk azt, hogy mi a hosszú tűrés, meg a békességek tűrés, az milyen jó dolog, de én először arra gondoltam, hogy Isten egy ilyen Isten, egy hosszú tűrő Isten. És 2 Péter 3.9 azt mondja, hogy ő hosszan tűr ti érettetek, hogy nem akarván azt, hogy némelyek elvesztenek, hanem hogy mindenki megtérésre jusson, hogy ő hosszan tűr, én értem, és te érted. Ő neki ez a jelleme, hogy ő hosszan tűr. És igazából a másik dolog, hogy mivel ő ilyen, így bánik az emberekkel, és veled is, meg velem is, meg az egész világgal, hogy van, hogy ad időt arra, ami az ő akaratának, hogy lehet, hogy ad egy ígéretet, és aztán ő hosszan tűr, vagy vár, és aztán majd később beteljesíti. Úgyhogy ez nagyon fontos, hogy Isten akaratában ez benne van, hogy várakozzunk, hogy türelmesek legyünk, mert ő egy türelmes Isten. Eszembe jutott ez a másik rész Lukácsból, Lukács 13-ból, ahol Jézus mond egy példázatot a 6. verstől. Azt mondja Lukács 13.6, hogy egy embernek volt egy fügefája, a szőlőjébe ültetve, és elment, hogy azon gyümölcsöt keressen, de nem talált. Azt mondta a vincellérnek, íme, 3. éve már, hogy ide járok gyümölcsöt keresni ezen a fügefán, és nem találok. Azért vágd ki, miért is foglalná a földet hiába? Azt pedig így válaszolt, Uram, hagyj békét neki még ebben az évben, míg körös körül megkapálom és megtrágyázom. Hát, ha terem jövőre, ha mégsem, akkor majd kivágod. És szeretjük ezt a példázatot, amikor ott van, hogy még egy kicsit, még ne vágjuk ki, még várjunk ezzel az egésszel. Hadd legyünk még és ilyen Isten szíve is, hogy még egy évet, még hadd szeretgessek, hadd várjak még egy évet. És aztán, ha eljön az év, akkor lehet, hogy még egyszer azt mondja, de még egy évet, hogyha még egyszer körös körül megkapálom és megtrágyázom, akkor lehet, hogy gyümölcsöt fog teremni. És ez Istennek a szíve, ő egy türelmes, egy hosszan tűr, mi érettünk, hosszan tűr az emberekért, és ez neki nem nehéz. A Galata 5-ben azt mondja, hogy a hosszú tűrés az a szellemnek a gyümölcse, hogy ez Istentől van. Én nem ismerek sok embert, akinek ez lenne az erőssége, vagy azt mondja, hogy én egy nagyon-nagyon türelmes ember vagyok, aztán én tudok várni bármeddig, hanem inkább pont az ellenkezője, hogy arra gondolok, hogy most, hogy minél gyorsabban ezt most el kell intézni. De Isten akaratában benne van ez a türelem, ez a várakozás, hogy megadja az időt. Emlékeztek, amikor Sámuel felkente Dávidot királyjá, ott volt a testvérei között, és aztán hívták az utolsó pásztorfiút, hogy na, gyere te is, és aztán fel lett kenve, és aztán semmi nem történt, aztán egy csak rosszabb lett a helyzet, és 15 év körülbelül eltelt, amíg valóban gyakorlatilag is király lett. És ott van Dávid, és sok bújdosnia kell, meg menekülnie kell, meg az ellenséghez is megy, és valahogy nem látjuk azt, hogy ezzel problémája lett volna. Persze látjuk a zsoltárokban, hogy ez meddig még, de ugyanakkor nem látjuk azt, hogy Uram, mikor teszel már királyjá? Most már itt tényleg itt az ideje, hogy betörzd azt, amit mondtál, hanem hosszan tűrt, és Isten is hosszan várakozott türelemmel, amíg ezt kimunkálja Dávidnak az életében, kimunkálja Izraelben, és Júdában, és Saul körül is a dolgokat. Ha Jézusra gondolunk, ő is nagyon türelmes volt az ő tanítványaival.
akár Péterre, akár Tamásra, hogy csak hogy szeretgette őket, és nem csapott az, néha az asztalra csapott, de mondjuk amikor Tamás hitetlenkedett, és nem hitte el, hogy Jézus feltámadt, akkor mit mond neki? Akkor azt mondja neki, hogy békesség neked, békesség, és gyere, és tedd a kezedet az oldalamba, fogd meg azokat a sebeket, és türelmes volt vele, és velünk is az, ugye Isten velünk is türelmes, ismer bennünket, és hosszan tűr, és ez az első dolog, ez a legfontosabb, hogy Isten türelmes. És hogyha ezt értem, akkor, és el tudom fogadni, akkor ez nyugalmat fog létrehozni a lelkemben. Akkor ezt így, hogy lenyugszom. És a nyomás, amit az elvárások miatt vannak rajtam, vagy mások tettek rám, vagy én tettem magamra, ugye, az igazából csak eltűnik, mert Isten türelmes, és én is türelmes lehetek. A Zsoltárok 103.8. vers azt mondja, hogy ő késedelmes a haragra, ugye nagy irgalmasság, és késedelmes, és nem akarja, hogy hosszan tűr, hosszan vár. És a Zsoltárok 36. vers azt mondja, hogy ezt most odalapozok, Zsoltárok 36. vers, hogy azt mondja, hogy csak egy pillanatig tart a haragja, egy pillanatig, hogy késedelmes a haragra, és aztán ha eljön, akkor csak egy pillanatig tart, de élethosszíglan való az ő jó akarata, az ő jóság, az pedig élethosszíglan való, és türelmes, és vár, mi érettünk, azt mondja Péter, ti érettetek, hosszan, hosszan tűr. És hogyha látom és értem, hogy Isten hosszan tűr, akkor ez nagyon is sokat segít nekem, hogy el tudjam fogadni az ő tervét, el tudjam fogadni azt, ahol én vagyok éppen, vagy el tudjam fogadni azt, ahol a gyülekezet van éppen, vagy a testvérem van éppen, és hittel gondolhassak, vagy a jövőre, hogy Isten ígért valamit. És Filippi 1.6-ban azt mondja, hogy aki elkezdte bennünk a jó munkát, az el is fogja végezni, ugye? Már így gondoltam ma erre, hogy lehet, hogy néha már itt csak feladtam, hogy ez már csak ilyen vagyok, már nem is fogja elvégezni Isten azt a munkát. Ez most már csak így lesz. De ott van az ígérete, hogy ő, amit elkezdett, az el is fogja végezni. És meg lehet ez a hitbeli várakozásom, hogy igenis ő munkálkodik. Lehet, hogy sokkal tovább tart, mint ahogy én számoltam. Lehet, hogy sokkal tovább tart, de ő végzi a munkáját, és hosszan tűr, és lehet, hogy nem látszódik, de végzi, és ott van, és ez az ő akaratában benne van, ez az ő tervében benne van. Róma 15, és hogyha lapoztok még velem, párszor benne guzálnám, most már tényleg egyedül érzem magamat. Róma 15, 4. vers. Azt mondja, hogy mert amiket régen megírtak, az, amit tanulságunkra írták meg, hogy békességes tűréssel és az írások vigasztalása által reménységünk legyen. És a békességes tűrés és a vigasztalás Istene pedig adja nektek, hogy teljes egyetértés legyen közöttetek Krisztus Jézus szerint. Itt van a hosszú tűrésnek és a vigasztalásnak az Istene. És őt ismerjük meg, őt keressük. És aztán, amikor azt megértjük, akkor igazából egymás felé is türelmesek lehetünk. Hogyha Isten türelmes az én gyengeségeimben, az én bukásaim közepette,
és hosszú távon gondolkozik, és hosszú távon néz rám, nem rövid távon. És szeretettel, türelemmel gondol ránk. És hogy én is így látom magamat, akkor ez birtokolhatja a lelkemet. Ti béketűrésetek által szerezhetitek meg, vagy birtokolhatjátok a lelketeket. Itt vagyok, és lehet, hogy csak a problémáimon gondolkozok, hogy mikor fognak ezek már eltűnni. Lehet, hogy nyomás van rajtam, vagy rajtad, és meglátom Istennek a hosszú tűrését, és ő azt mondja, hogy benne van, hogy ő irányítja a dolgokat. Nem kell neked irányítani azt, amit úgyse tudsz, amire nincs hatásod, hanem én ülök azon a trónon, és én irányítom a dolgokat. És elfogadhatom magamat úgy, ahogy vagyok. Nem kell másnak mutatnom magam, nem kell megjátszanom magam, hanem azon a szellemi szinten vagyok, ahol vagyok. És várhatom azt, hogy Isten elvégzi az ő munkáját. Nem kell sietetnem, nem az imáimon keresztül, vagy a haragomon keresztül, nem kell türelmetlenek lennem, hanem azt mondom, hogy ez Isten irányítja, ő benne van, és ő türelmes. És emiatt én is az lehetek. És emiatt türelmes vagyok magammal, türelmes vagyok magammal, és türelmes vagyok a bendegúzzal is, meg másokkal is. Mert ahogy látom magam, úgy látok másokat is igazából, ugye? Hogyha azt mondom, hát igazából én hogy bennem is munkálkodik Isten, és ő benne is munkálkodik, és biztos, hogy majd el fogja végezni. És tényleg csak vigyáznom kell, hogy nem mondjam azokat, hogy hát ez egy bibliaiskolás végzett, tényleg nem kellett volna, hogy így viselkedjen, hanem azt mondhatom, hogy Isten dolgozik és munkálkodik, és egy pásztor, vagy egy misszionárius végleg nem kéne, hogy ezt tegye. De rátekintettek, és azt mondhatom, hogy Isten türelmes, hosszan tűr, és elkezdte azt a munkát. És nem kell ez alatt a nyomás alatt élnem, hogy teljesítenem kell, hanem csak el vagyok fogadva ő benne. És ez olyan jó, ez annyira jó, hogy el vagyunk fogadva ő benne olyannak, amilyennek vagyunk. És tudhatjuk azt, hogy az ő tervében sok időnek el kell tennie. Lehet, hogy sok időnek el kell tennie, amíg dolgok történnek, de hogy meg fognak történni, és megígérte. És vár mi érettünk. De viszont itt ez a lényeg, hogy ezen keresztül, hogyha türelmes tudok lenni, ami a szellemnek a gyümölcse, amit nem én hozok létre, akkor birtokolhatom a lelkemet, akkor nem fognak az érzelmeim, meg más dolgok, meg az aggódásaim ides tova taszigálni engem, hanem akkor ott maradok Istenhez közel, és birtokolhatom a lelkemet. Úgyhogy remélem, hogy értettétek azt a gondolatot, és aztán köszönöm Istenem, hogy neked van egy terved. Neked volt egy terved Ábrahámmal, Dáviddal, a tanítványokkal. Köszönöm, hogy elhozod azt, amit el akarsz hozni, és meg fog történni a maga idejében. És csak segíts nekünk, hogy ne legyünk türelmetlenek, hanem csak téged látva tanuljunk tőled, és töltsd a szellemed által
ad nekünk ezt a türelmességet, ezt a hosszú tűrést. Te benned, hogy oda tudjuk adni neked ezeket a kisebb-nagyobb bajainkat, és azt mondjuk, hogy te vagy az, aki ezt meg fogod tenni, nem én. És tudom, hogy meg fogod tenni, úgyhogy köszönjük, Jézus, a te nevedben. Amen. Egyébként, ahogy Fagyi mondta, hogy kicsit nehéz úgy, hogy nem látja az ember, hogy ki ez beszél. Ugye, úgyhogy még jó, hogy itt vagyunk ketten. Valakit lát az ember. Mondjuk nekem itt vannak mások is. Kedves családom. És ja, néha így beszélek rádióba, az egészen tragikus, mert még se kép, semmi, csak úgy beszél az ember bele a valamibe. Úgyhogy ezután a alkalom után is lesz beszélgetés, ahol itt ebből lehet közösségünk, és láthatjuk egymás kedves arcát is. Úgyhogy az elmúlt alkalmak is nagyon jók voltak. Mindig volt 10-20-25 ember, és jót beszélgettünk. Nagyon élvezem, amikor sokan hozzászólnak, és azt hiszem múlt vasárnap is egy olyan alkalom volt, amikor tényleg így nagyon sokan hozzászóltak a témához, és hogy nagyon jót beszélgethettünk. És azt, arra is beszélgethettünk, hogy mi újság van velünk, mi történik mostanában. Úgyhogy gyertek, mert szerintem egy nagyon jó alkalom is. És kicsit egy pici kis ízelítője ott van annak, hogy milyen a gyülekezetben lenni. Úgyhogy köszönjük, Andis, amit mondtál. Na, ez egy nagyszerű téma egyébként. Nagyon is. Meg várni az Urat, és mindezekben türelemben lenni. Ez egy nagyon jó rész. Én, amiről röviden szeretnék nektek beszélni, ma az a gyülekezet, nem tudom, így lehet, hogy így mostanában majd sokszor, ha úgy jön ki a lépés, hogy én beszélek, akkor lehet, hogy a gyülekezetről fogok beszélni. Ez most így érdekes, hogy nem vagyunk ott a gyülekezetben, de a gyülekezetről beszélünk. De nem baj, mert nem az a lényeg, hogy ott vagyunk-e, hanem Istennek nagyon sok gondolata van erről. És azt gondolom, hogy mindannyiunknak így növekednünk kell, meg együtt, különösen együtt abban, hogy megértsük, hogy mi is ez a gyülekezet, miről szól, mire való, és hogy mi a célja, az, hogy nekünk mi a részünk benne. És ha azt gondolod, hogy most magunkról fogunk beszélni, akkor ez nem igaz. Egyáltalán nem magunkról lesz szó, nem az emberről. És igen, csak így néhány versre gondoltam, és erről néhány versről szeretnék nektek beszélni. Lehet, hogy 5 perc lesz az egész, de lehet, hogy Isten felindít, és akkor lehet, hogy 6-7 perc is. Csak vicceltem, lehet, hogy 16. De meglátjuk, jó? Na, drága Uram, kérlek, beszélj és vezess, és adj gondolatokat ezekben a versekben, ami a te szádból származik, a te drága, kedves beszéded az, amely igaz, mindenestől igaz. Köszönjük neked, Istenünk. Nagyon jó, hogy beszélsz, mert a te igéd nélkül nem lenne semmink, igazán. Nem tudnánk semmiről, és a szívünkben, Uram, nem lehetne ott a növekedés. Köszönjük neked, Urunk, a te drága szent nevedben, Amen. Jó, az első vers az Máté 16-ban van. És ugye itt van az a rész a 16. versben, amikor Péter kijelenti azt, hogy te vagy a Krisztus, az élő Istennek fia,
Aztán azt mondja Jézus, hogy és felelvén Jézus mondani ki, áldott vagy Simon, Jónának fia, mert nem test és vér jelentette ezt meg néked, hanem az én mennyei atyám. Ugye ez egy nagyon érdekes kifejezés, azt mondja, hogy nem test és vér jelentette meg ezt neked, hanem az én mennyei atyám. Hogy igazából azt, amikor a szívemben megértem azt, hogy ő a Krisztus, vagyis ő a megváltom, ő az, aki megfizetett értem, aki megszabadított, ő az, és hogy ő az élő Istennek a fia. Lehet, hogy olyan könnyen kimondjuk ezeket a szavakat, az élő Isten fia, hogy ebben nagyon sok minden van. Gondolj bele első, élő. Az, hogy van egy élő Isten, aki nem egy elmélet, nem egy kitaláció, hanem ő igaz és él. És él úgy is, mint hogy kapcsolatba léphetek vele. És úgy is, mint neki igazi élete van. Neki van az élete. Nekünk nincs magunktól, de neki élete van. Igazi élete. És tele van élettel. És aztán azt mondja, hogy az élő Istennek van Isten, aki teremtette ezt az egész világegyetemet. Van Isten, aki él, és aki hatalmas, és aki munkálkodik, és akihez oda mehetek. És azt mondja, hogy és ő benne áll fent az egész világegyetem is. És az ő fia, te vagy. Te vagy az ő fia. És tudod, ez, amikor így felismerem ezt a dolgot, hogy Jézus az élő Isten fia. És hogy az élő Isten fia az, aki megváltott engem. Tehát, hogy az élő Isten az, aki azt mondta, hogy elmegyek is. És én vagyok, aki megváltom és megszabadítom őket. És hogy ez te vagy. És tudod, mint még abba is belegondolok, hogy igazából ezt is észrevehetjük, hogy mi is Istennek a gyermekei vagyunk. Az, hogy az élő Istennek a gyermekei vagyunk. És lehet, hogy gondolkozol, vagy lehet, hogy beszélgetsz valakivel, és megkérdezik, hogy ki fia borja vagy te? De hogy igazából felismerem azt, hogy valójában én az élő Istennek a gyermeke vagyok. Én őhozzá tartozom. És azt mondja, hogy ez nem test és vér jelentette ki. Nem véletlenül, mert ez test és vér, az ember, az embernek a gondolata, az embernek a szavai, az ember ezt nem tudja kijelenteni, ezt nem tudja felfogni, ezt nem tudja megismerni. Ennek egyetlen egy módja van, és ez pedig az, hogy a mennyei atya jelenti ki. És tudjátok, ez az egyik csodálatos dolog az életünkben, hogy a mennyei atyának kijelentése van az életünkben. Kijelentése van, itt van előttünk az ő beszéde, de ez kijelentésé válik a szívünkben, az ő szelleme által, mert hogy ő egy élő Isten, és én az ő gyermeke vagyok, és az én mennyei atyám pedig beszél hozzánk. Ugye ő létezik, ő él, és nem hallgat. Ott van 50. Zsoltár első verseiben. És azt mondja, de én is mondom néked, hogy te Péter vagy, és ezen a kősziklán építem fel az én gyülekezetemet, és a pokol kapui sem vesznek rajta diadalmat. Ugye, és szoktak ilyen eltérések lenni az értelmezésében ennek a versnek, de úgy értjük, hogy ezen a kijelentésen, hogy ő Krisztus az élő Isten fia, ugye ezen a kősziklán építem fel az én gyülekezetemet, és a pokol kapui sem vesznek rajta diadalmat. Ugye azt mondja, hogy ezen a kősziklán, tehát Krisztus saját magán, és építi fel, ugye, hogy ki az, aki építi, ez egy nagyon fontos dolog. Ki az, aki építi azt a gyülekezetet? És ez nem más, mint Jézus Krisztus építi.
És kié a gyülekezet? Ugye egy birtokos esetbe tette ezt azt, hogy az én gyülekezetemet. És ez nagyon-nagyon fontos, ami ide van írva. És nagyon fontos, hogy értsük, hogy ez Istennek a gyülekezete. Hogy igazán ez nem, hogyha a gyülekezetre gondolsz, akkor lehet, hogy eszedbe jut az, hogy ez egy embereknek a csoportosulása, de valójában itt nem is igazán ez a lényeg, hanem az, hogy ez Isten, ez tartozik. Hogy ez Istené, és hogy Isten van az egésznek közepette. Ugye, ahogy láthatjuk jelenések egyben is, hogy Jézus járkál a gyertyatartók között, hogy ott van a gyülekezetek között. És hogy nagyon fontos az, hogy ez az ő gyülekezete, az, hogy ő a középpontja, és ő rá tekintünk. És az is nagyon fontos, tehát nem hozzánk tartozik, még akkor is, ha egy helyi gyülekezetről azt mondjuk, hogy ez az én gyülekezetem, vagy a mi gyülekezetünk, de mégis igazán ez Istennek a gyülekezete. Ez ő hozzá tartozik, ez az a hely, ahol ő szeret lenni, ahol ő kijelenti magát. Ugye? És hogy nagyon fontos, hogy ő építi, nem hozzánk tartozik. Nem hozzánk tartozik a gyülekezet, hanem Istenhez tartozik, és ő az saját maga, aki építi, és nem mi. Már önmagában olyan fontos és értékes. Aztán lapozzunk János 2-höz, következő vershez, és tényleg csak néhány versről szeretnék beszélni. És igazán csak tényleg ezekről a versekről, Isten beszédéről, amit ő mond, amit ő gondol. És azt mondja itt János 2-ben a 19. verstől. Felele Jézus és mondanék itt. Roncsátok le a templomot, és 3 nap alatt megépítem azt. Mondanák azért a zsidók, 46 esztendeig épült ez a templom, és te 3 nap alatt megépíted azt? Ő pedig az ő testének templomáról szólt. Ugye az ő testének templomáról szólt. Azt gondolom, hogy fontos, hogy hát itt most rögtön hozzáolvasom ezt a verset, 1 Péter 2:5. Mert én úgy érzem, hogy ez így kapcsolódik ide, és együtt jól magyarázzák is egymást. Azt mondja, hogy ti magatok is, mint élőkövek, épüljetek fel szellemi házzá, szent papságá, hogy szellemi áldozatokkal áldozzatok, melyek kedvesek Istennek a Jézus Krisztus által. Ugye, miről van itt szó? Az, hogy mondta itt János 2, azt mondja, hogy az ő testének templomáról szólt. Ugye, tehát megint miről van szó? Őróla. Őróla, és az, hogy a gyülekezet igazából az ő temploma. Ugye? És ezt mondja egy Péterben, hogy épüljünk fel egy ilyen szellemi házzá. És itt egy nagyon érdekes dolgot mond, hogy valójában ez az egésznek a lényege az nem a láthatóban van. A gyülekezetnek a lényege az nem a fizikai, hanem az, hogy itt megváltott emberek vannak, akiknek, ahogy itt mondja, hogy ugye egy szent papsággá épüljetek fel, hogy szellemi áldozatokkal áldozzatok, amelyek kedvesek Istennek a Jézus Krisztus által. Ugye miről van itt szó? Szellemi áldozatok. Miről van itt szó? Az, hogy ez az a hely, ahol lehet, hogy én meghalok, mármint olyan szempontból, hogy a régi bendegúznak vége, azoknak a dolgoknak, ami az én életem, ami az én belőlem ered, ami én vagyok, az vége, és helyette Istennek van ott a valósága, Istennek van ott az ő szelleme, Istennek a gondolatai, Istennek az élete, Istennek az élete az, amely,
amely bennünk van, és amely munkálkodik. És azt mondja, hogy, hogy az ő testének templomáról szólt, hogy ezek vagyunk mi. Hogy ezek vagyunk mi, az ő testének temploma. És akkor az utolsó vers, ez pedig János 4-ben van. És ez pedig a 24. vers, azt mondja, az Isten szellem, és akik őt imádják, szükség, hogy szellemben és igazságban imádják. Ugye ez megint csak nagyon jól kapcsolódik itt 1 Péter 2-ben látott vershez, hogy, hogy ugye, hogy Isten szellem, és hogy szükséges az a dolog, hogy, hogy szellemben és igazságban imádjuk Istent. És ezt így, hát remélem, hogy így látjuk, remélem, hogy én is láttam ezt az egész dolgot, hogy, hogy Isten felépítette, hogy azt mondta, hogy romboljátok le a templomot, ugye? És 3 nap múlva felépítem azt, hogy romboljátok le azt a fizikai, ez egy fizikai dolog volt, ugye? És romboljátok le, és felépítem azt, mit? A templomot, ugye? A templom, ami nem más, mint Isten dicsőségének a helye, ahol Isten lakozik, ahol Isten imádata van. Ugye ez az a hely, amit felépített. És hogy látjátok? Igen, tehát ahol itt is itt mondja, hogy ugye nem itt, nem ott, ugye itt az asszonya beszélget János 4-ben a kútnál, hogy nem ezen a helyen, meg nem azon a helyen imádják Istent, hanem szellemben és igazságban, hogy a hely, hogy a fizikai dolog az leomlott, és helyette valami más van. A gyülekezet az nem megfogható. A gyülekezet az nem megfogható. Aminek mi részei vagyunk, az nem a fizikai világban van, hanem ez Isten szelleme által van. Az ő igazsága által, és ő benne, és ez az egész, ez sokkal több, mint sem az, hogy megfogható. És ezért van az, hogyha nem gyűlhetünk össze esetleg fizikailag, ugye, ettől meghal-e a gyülekezet? Vagy mondhatjuk-e azt, hogy nem létezik a gyülekezet? Tehát nem mondhatjuk ezt. Azért, mert ez sokkal több. Azért, mert közösségünk lehet Istennel, és amikor neked közösséged van Istennel szellemben, meg nekem is, akkor közösségünk van egymással, 1 János 1:3 szerint. És meg egész 1 János szerint. Igazából egész 1 János erről a közösségről beszél. Úgyhogy mi egy ilyen nagy dolognak a részei vagyunk, és nem szabad levennünk a szemünket erről. Az, hogy a gyülekezet az Istennek a gyülekezete, az, hogy a gyülekezet az ő róla szól, az, hogy a gyülekezetnek ő van a közepette, és hogy Isten pedig engem behelyezett, mint ennek a részese. De hogy ez nem a mi, ez nem a, hogyha ez csak a mi szintünkről szól, itt az emberi szintről, vagy az emberi kapcsolatokról, akkor ez nem az, amiről Isten beszél. Mert hogy ez valójában Istenről szól, és ő az, aki összeköt minket, és ő benne vagyunk együtt, egy test, igazából egy test. Máshol hogyan lehetne, mint sem az, hogy szellemben, a szellemi világban, ő benne, az ő kötele által mi egy test vagyunk. Úgyhogy ma csak így ennyi szeretnék mondani. Ezek a versek azok, amelyek így a közelembe jöttek ma ezzel a témával kapcsolatban, de azt gondolom, hogy mi folytatni fogjuk több különböző nézőpontból is, és a Biblia nyilván sokat beszél erről a témáról. Úgyhogy imádkozzunk, drága Istenünk, dicsérünk téged, és köszönjük azt, hogy behelyeztél minket a gyülekezetbe.
És áldjuk a te nagy nevedet, Istenünk, hogy ez a tiéd, és taníts minket ezekben a napokban, kérünk téged, és adj nekünk egy nagyszerű közösséget is a beszélgetés folyamán, ami ezután következik. Köszönjük, Istenünk, és dicsérünk téged. A drága szent nevedben. Amen.